újabb tésztás. Olyan híres, ez csak East London. Hájátosan. Rabarbarás. Vodka és rabarbara. 3, 2. 3, 2, 1. Nem! Már kicsit meg. Hájátosan. Super crazy. Hájátosan. Na jó. Ez nem biztos, hogy Hírjú. nem lesz hírjú. Ez ezerszer jobb, mint ez a másik Vodka. hullámos. Kicsit. Este volna hát. Majdnem hátra estem. És én nem ittam semmit. Bár mondjuk én... Még iszunk rá egy forrad bort. Úgy nekem ez ízlik. Amúgy én nem is láttam forrad bort talán. Én szétnéztem azért. Hát jó, de Nem jó forrad én nem, bort, én néztem őszintén nem néztem, én csak a churros láttam. Meg a fiú. volna. Kerestük inkább, csak nem sok volt. Tényleg nem. Inkább ilyen sugar daddy. Komolyra fordítva a szót. Hol vannak a 20 éves fiatal lok Londonban? Mert itt vagyunk 3 napja, egyszer nem találkoztunk korunkbeliekkel, de ti se napközben, se este. 15 évesek vannak, meg 40-50-esek. Hogy recommend, please. Igen, üssenek el, mert nem látjuk őket. Én még bízok ebben a 2 napban. Peace. Holnapi napban. Mennek bulizni, de hol? Ja, na mindegy. Amúgy 10/8. Egy 7-es. Nem lesz. Puszi! Shout out. Hájátosan.